a mai rész tartalmából. Sziasztok, üdvözöllek benneteket! A mai adásban Thaiföldről jelentkezünk szokás szerint, és ellátogattunk Thaiföld legnagyobb szabadtéri amerikai autós múzeumában, ahol minden amerikai autós szeme könyvbe lábadna. Ott, ahol nem Mickey egér a főszereplő, hanem az amerikai autók. Hát lássuk! És akkor elérkeztünk az első alanyunkhoz, amit itt láttok, ez egy 50-es évekből való Chevrolet 5700 Cabover, ami annyit jelent, hogy a fülke a motor fölött helyezkedik el. Ez a típus sajnos soha nem terjedt el igazából, ugyanis rövid tengelytáva miatt nem lehetett nagyon sok súlyt rápakolni. Ezzel a konkrét autóval körbe lehetett volna autókázni a parkba, ha akartunk volna, és hogyha belenézünk, akkor mindjárt látszik, hogy hát ez is japán hajtáslánccal rendelkezik, mint a legtöbb. Ez pedig egy angol K6-os típusú telefonfülke, öntött vas és 690 kg. Ez pedig itt egy 1960-as Ford Thunderbird. És akkor megyünk tovább a történetbe, tehát ahogy mondtam, a Facebook oldalamon is beszéltem erről, a tulajdonos kilétéről, aki szerintem az amerikai autózás keresztapja Thaiföldön. 2020-ban nyitotta meg ezt a nem mindennapi helyet, ahol számtalan letűnt idők autójait, tárgyait csodálhatjuk meg egy leginkább Dél-Franciaországra emlékeztető helyen. A Covid sajnos megpecsételte a sorsát, jelenleg is zárva van. Volt szerencsém bejutni a 2021 novemberi, mindössze egy hónapig tartó nyitvatartás ideje alatt. Egy igazi szabadtéri múzeum teli eredeti, főként Amerikából behozott relikviákkal, zenegépek, pénztárgépek, benzinkútoszlopok, korabeli játékok, zománcozott hirdetőtáblák és sok-sok minden más, többek között egy ilyen régi szekér is volt, illetve kettő, aminek én nem vagyok a nagy szakértője, viszont felfedeztem a korabeli kéziféket rajta. Itt, hogyha megnézitek, ez a tekerővel az ember rá tudta szorítani ezt a fadarabot a kerékre, és voilà, kézifék beugrott. Itt pedig egy 59-es Ford Ranchero-t láthatunk, gyönyörű szép állapotban volt, de hát természetesen nem tudom, hogy eredeti motorral van, vagy nincs eredeti motorral, függetlenül attól nagyon-nagyon szép állapotban volt, és hát ez is ugye oda lepottyantva, csak így állt. Ha tovább mentünk, itt pedig egy műalkotásnak tűnő pickup truckot láthatunk, de akárhogy nézegettem, én nem jöttem rá, hogy ez mi lehet. Én csak tippelni tudok, valamikor a 30-as évekből lehet, de hogy micsoda, hát nem tudom. Ha valaki tudja, akkor majd megírjátok, hogy szerintetek ez micsoda, én nem tudtam kitalálni. Itt pedig elérkeztünk egy másik kis helyszínre, és szerintem ez, hogyha engem kérdeztek, ez rekord. Thaiföldön soha nem fog látni senki 3 darab Impalát egymás után. Hát ugye ez a legelső, ez egy szerintem 1963-as Impala, ugye Conti kittel a hátulján, és méghozzá az SS verzió, ami ugye
a Supersportnak a rövidítése, és ez egy felszereltség volt a 60-as években a Chevroletnél. A csimborasszója volt az Impaláknak, az osztott első ülés, a padlóváltó, több króm tartozott ebbe a felszereltségbe. Utána, ha tovább megyünk, itt egy 1959-es Impala, szintén Continental kittel rajta, majd ezután dobtunk egy erős jobbost ebbe az épületbe, itt jobb oldalon, sajnos be volt zárva, de ezt nézzétek meg, 1941-es Wurlitzer 750-es, ez volt az első zenegép, amelyiknek az úgynevezett katedrális teteje volt. Majd felfigyeltünk arra, hogy jobb oldalt egy National pénztárgép is lapul, ugye 1915 előtti szerintem, ugye ezek sárga réz, bevonatú, öntött vas pénztárgépek voltak, nagyon-nagyon komoly árakon mennek el manapság, nagyon-nagyon népszerű volt. Itt pedig kijöttünk, és ugye itt a harmadik, ami szerintem szintén 63-as, és szintén SS felszereltségű Impala. Csodálatos, csodálatos volt. És ugye, hogy bandukoltunk tovább, megint beleütköztünk egy valamibe, ez szerintem valamikor az 50-es évek elejéről való ugye Chevy pickup truck, és ugye húzza maga után. Hát én gondolom, hogy ez micsoda, de nem tudom most így megmondani nektek, szerintem az egy európai lakókocsi egyébként. És hát ugye akkor a következő kis áldozatunk, ez egy valamikor a 40-es évekből való pickup truck megint, és ugye be van ide dobva, és kíváncsi voltam, hogy ugyan mi lapulhat a motorháztető alatt, és íme ebben még benne van az eredeti 6 hengeres motor, ami csodálatos dolog, hogy megőrizték. Fantasztikus patinája volt, egész úgy éreztem magam, mintha Iowa-ba volnék valami farmon. És akkor megint bandukoltunk tovább, és észrevettem valamit ott a távolban, és hát ugye mindenki emlékszik még a kis Moszkvics pedálos autóra, hát ez egy amerikai verziója, egy nagyon régi verziója annak, de itt ami érdekes volt, ez én szerintem vagy Tockheim, vagy Bowser, ugye látható üzemanyag oszlop, hát ugye ez a 20-as években volt menő, ugyanis ezeknek a tetején ugye üveg volt, és akkor látta a kedves autós, hogy mennyi üzemanyagot fog kapni. Majd tovább haladva ugye megint pedálos autók, nem is egy, hanem 2, ezek is eredetiek biztos, hogy Amerikából, és ugye itt megláttam még egy ugye valamit, és hát menjünk közelebb akkor, és hát ez is egy 1960-as Chevy truck, szépen beállítva ide a kaktuszok közé, és hát amit még el akartam mondani, hogy ugye ez a fölvétel nem most készült, hanem egy évvel ezelőtt legalább, és ugye látjátok, hogy nincs mikrofonom, de hát én úgy gondoltam, hogy jó lesz itt a hangminőség, és sajnos utólag otthon kiderült, hogy teljesen használhatatlan, tehát semmi nem hallatszik abból, amit mondok. Úgyhogy azt próbáltam, hogy mentsem a menthetőt, így megpróbálom végig narrálni, hogy mi történik, hát remélem, hogy valamilyen szinten elfogadható lesz így is. És hát akkor itt pedig csak azt mutogatom, hogy miről lehet fölismerni a 60-as Chevy pickup truckokat, ugye ez nagyon egyedi ez a megoldás, és akkor hát itt is próbáltam kifigurázni, hogy vajon mi lehet benne, de hát sajnos nem láttam, hogy vajon milyen motor lehet benne.
És hát akkor itt ugye bandukoltunk tovább, tehát ez egy óriási nagy hely egyébként, azt hiszem, hogy 7 hektáron fekszik az egész, és hát ezt becézik Instagram mennyországnak is, mindenki csinálta a selfiket, fényképeket, stb. Ott is látjátok, ott is van valami a háttérben, ezt már meg se próbáltam kifigurázni, és hát itt ugye megint haladtunk tovább ezen az óriási helyen, és itt ha jól emlékszek, valamit észrevettem, mindjárt láthatjátok, hogy valamire rágyúrtam itten. Igen, itt mutatom, hogy ott van valami, és volt is. Én megint, hát ugye szerintem, ezt azért szerintem, ez egy 1938-as vagy 39-es Packard. De hát ugye mindent én se tudok, tehát ha valaki jobban tudja, szívesen hallgatom. Aztán ugye mentünk tovább, és odaértünk egy ilyen helyre, ami igazából el volt zárva a nagy közönség elő, de hát ugye hát nekünk be kell menni, mindent fel kell fedezni. És ugye ez is szintén egy eredeti benzinkút reklám, ott találtunk itt ide dobva a sarokba, de ami az érdekes, azért akarok itt beszélni róla, hogy beszéltünk a benzinkút fejekről, tehát ez a kettő biztos, hogy Tokheim, amit ugye Fort Wayne, Indiánába gyártottak, és ezek a 20-as évekből vannak. És hát ugye 2 lépcsősen ment a tankolás, tehát először a benzinkutas fölpumpálta abba az üvegbe, amit kértél, mondjuk 5 gallont, és utána beleresztették az autóba, mert ugyanis sokan azt mondták, hogy hát nem látjuk, hogy mennyi üzemanyagot kapunk. És akkor úgy értünk, szerintem ez volt a leges-leges legszebb állapotban az összes autó közül, ami ezen a gyönyörű helyen volt. Ugye ez egy 59-es Pontiac Catalina, ha jól emlékszek. És hát itt csodálkoztunk, hogy jaj, de gyönyörű a hátulja, egyszerűen fenomenális. És még volt itt egy, hát meg nem mondom nektek, hogy ez micsoda, szerintem valamikor a 10-es évek végéről való valami akármi lehet, és ugye ilyen kis reklám bodegának lett megcsinálva. És ahogy így közeledtünk már a vége felé, még mindig lehetett találni érdekességet. Ez például egy Butillon gázoszlop, vagy üzemanyagoszlop, ugye európai. És akkor ennyi fér bele a mai adásba, legyetek jók, sziasztok, és ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljatok, nyomjatok csengőt, sziasztok!